a mai webcast, a folytatása. Webcast which is title is Living with Joy, Az örömben élni és békében meghalni című webcast sorozatnak. Minden hónapban közvetítjük. Az elmúlt 4 hónapban volt így, ez az 5. alkalom tehát. Ez az 5. résznek a címe, megbékélni a halállal, békét találni a halálba, a halál elképzelésével, a közeli hozzátartozóink halálával, a saját halálunkkal való megbékélésről szól. A halál pillanatával való megbékélés, ez a mai nap témája. Az utolsó, a következő hónapban, szombaton lesz szintén, a második szombaton, ez február 11-én. Ez a szerettek átsegítése a halálon, betegségen, ez a következő rész. Ez inkább másoknak a halálával foglalkozik, ami azt gondolom, hogy nagyon fontos számunkra, nagyon sok mindenkinek. Ebben a hónapban volt olyan tapasztalatok a halállal kapcsolatban, hogy családtagok, szangvatagok távoztak el, haltak meg. Hát sok ilyen történt. Peaceful, beautiful and very és nagyon szép, békés, és több értelemben, együttérzéssel megnyilvánuló rokonok vették őket körül, ez nagyon szép pillanatok voltak. Azt gondolom, hogy mindig tanulhatunk többet arról, hogy hogyan segítsünk másokat a haldoklás, a halál közben, barátokat, rokonokat. Tehát térjünk vissza a fő témához. Az örömben élni és békében meghalni, ez a fő téma, megtalálni a békét a saját halálunkban. Egy rövid meditációval szeretném kezdeni, hogy egy mély elnyugodottságot találjunk meg a testünkben. So bring full attention to your body, bring full attention to your fordítsuk a teljes figyelmünket a testünkre, a testünkben az elnyugodottságra, legyünk ennek teljesen tudatában, és kapcsolódjunk hozzá. Bring full attention to your speech. Vegyük a figyelmünket a beszédünkre, to the silence. Vigyük a tiszta figyelmünket a csendre. Be fully aware and connect with that silence. Legyünk teljesen tudatában és kapcsolódjunk ehhez a csendhez. Miközben ezt tesszük, érezzük, hogy a testünk elnyugodott, mélyebben, egyre mélyebben elnyugodott, és a beszédünk is nyugodtabb, elnyugszik, mélyebben és mélyebben, egyre jobban. Finally, be aware of your mind. Legyünk tudatában a tudatunknak, a tudatunk nyitottságának, a tudatunk terességének. Your mind is like a crystal, a tudatunk clear sky, olyan, mint egy kristálytiszta égbolt, aminek nincs határtalan égbolt. Érezzük ezt. Be that. Váljunk vele egyé, pihenjünk benne. Just for a moment rest in that stillness of the body. Pillanatig pihenjünk a test elnyugodottságába, a beszéd csendjében, the spaciousness of the mind. És a tudat terességében. Gradually enter deeper through these fokozatosan lépjünk mélyebbre, menjünk mélyebbre a 3 kapunk keresztül a benső menedék felé.
Érezzük a kapcsolatot és az áldást, a támogatását az összes megvilágosodott lénynek, a hagyományvonalnak, a tanítóknak, és érezzük a támogatást ennek a szent Cyber Sangának is, amihez mindannyian kapcsolódunk ebben a pillanatban. Ha a szívünk, a tudatunk nyitott, akkor nincsen időkorlát, ami megakadályozná, idő és térkorlát, ami megakadályozná ezt a kapcsolódást. Kapcsolódjunk, és legyünk ennek tudatában. Okay, so just making a few comments about the main topic here, which is the living with joy. Néhány megjegyzést teszek itt most a fő témával kapcsolatban. Belegondolunk, vagy örömmel élni. Made me see very clearly that you cannot really have a true sense of joy of living. Nem létezhet egy valódi öröm az életben, ha csak nem értjük meg valóban a halált is. Az állandótlanságnak a tudása, ha nincs az nincsen igaz megértése a halálnak, az állandótlanságnak és a változásoknak, ami minden pillanatban, folyamatban van. Azt gondolom, nagyon nehéz igaz örömet érezni. Mindig érezhetünk örömet, ami egy ilyen alkalmi, egy relatív öröm, ilyen feltételekhez kötött öröm, ezt gyakran érezhetjük, mint például egy új kocsi iránti érzett öröm, egy új kapcsolat iránti érzett öröm. Ilyen örömök vannak, de az igaz öröm az olyan öröm, amit öregebb autókkal kapcsolatban is el tudunk élni, hosszú, mély kapcsolatokkal kapcsolatban érezhetünk hosszú éveken keresztül. Ez az öröm olyan helyről jön, amikor sokkal mélyebben kapcsolódunk saját magunkhoz, és érezzük, és tudjuk, megértjük, hogy változások vannak, és állandótlanság van, és meghaladjuk saját magunkat, és meg tudjuk ezeket, felül tudunk emelkedni ezeken a változásokon, és ekkor lehet igaz öröm. Hasonlóan az a békével, a békességgel kapcsolatban, amíg valaki nem érti meg igazán a halál jelentését, vagy nem érti meg, hogy az állandótlanság és a halál valójában mit jelent. Nem gondolom, hogy lehetséges békére lelni a halál pillanatában. Azt gondolom fontos, hogy ezek hogy kapcsolódnak egymáshoz, és ez a kapcsolódás hogyan valósíthatjuk meg, és hogy segíthet minket ez a kapcsolódás abban, hogy minden pillanatban örömet érezhessük, és örömmel éljük át a pillanatokat, akkor is, amikor változnak a dolgok, amikor halál történik, és megleljük ezt a mély értelembe vett békét. Nemrég egy csodálatos lehetőségben volt részem, hogy tanítványomat látogathattam meg, aki nemrég hunyt el. És arra számítottam, hogy szomorú lesz ez a veszteség. Tehát ilyesmire számítottam, de amikor ott voltam, közel a holttesthez, a személyhez, aki csak nem éppen néhány órával korábban halt meg, és olyan békét, békés energiákat tapasztaltam, láttam, éreztem abban a pillanatban. Azt gondolom, hogy azért gondoltam, hogy zavarni fog a helyzet,
when I actually encounter in presence, mert éltem a halál jelentését, de abban a helyzetben, amikor találkozom ezzel a helyzettel, hogy ott a holttest, és nem éreztem semmi zavart, hanem ezt a mély, megnyugtató békét éltem át, hogy ezzel az eseménnyel semmi probléma nincs, ez teljesen rendben van. Nagyon fontos, hogy mindannyian tudjuk ezt, hogy ne vetítsünk negativitást egy ilyen szituációra, bárhol is történjen ez. A örömben élni és a békében meghalni témával kapcsolatban ez fontos felismernünk, vagy tudnunk. Röviden azoknak, akik első alkalommal vannak itt, ahogy említettem korábban, ez egy folyamatos, ingyenes, havonta jelentkező online közvetítés, van egy fórum is, és a felvett felvételeket, tanításokat meg lehet nézni, amit a múltban kihagytatok volna. Lehet, hogy vannak letölthető MP3 formátumú hanganyagok is, és a tanításhoz kapcsolódó nyomtatható anyagokat is letölthettek. Ez a lignincsalearning.com oldalról tölthetőek le. Lehet, hogy valaki be is írja most éppen a chat ablakba. Ezt szerettem volna, ha mindenki tudja, azok, akik először vannak most itt. Have opportunity to listen the previous ones. Tehát meg tudjátok hallgatni a korábbi felvételeket is. Finding peace with death. So this is the topic for békére lenni a halálban. Ez a mai tanítás téma. Csak egy néhány szót ezzel kapcsolatban még egyszer. A halál magával nagyon sok negativitás merül fel. Negatívan viszonyulnak hozzá. Emlékszem tisztán a Rice Egyetemen, amikor a Bardorról beszéltem egyszer, és felírtam a táblára azt a szót, hogy halál, és ott ült egy nő az első sorba, és azt mondta ez a nő, hogy nem. Nagyon erős reakció volt ez, és nem is értettem, hogy mit csinálhattam rosszul, és aztán rájöttem, hogy nem arról van szó, hogy bármit rosszul tettem, hanem maga az, hogy ezt a szót látta, hogy halál, az nagyon sok volt számára. Túl sok negatív energia kapcsolódik ehhez a szóhoz, és ez fontos, hogy mindannyian felismerjük. A halállal nincs semmi rossz, ez nem egy rossz dolog, ez nem egy veszteség, nem a végét jelenti valaminek, nem bukás, ez egy természetes része a születésnek. A halál természetes része az életnek. A halál természetes része az élet folytatásnak és a tudatáramnak, a létezésnek a folytatása. Tehát nem úgy kell eltekinteni, hogy ez egy borzasztóan szörnyű dolog. Ha így érezzük, akkor ez most egy nagyon jó alkalom arra, hogy így érezzük, és ezt lássuk meg, vegyük észre, és vegyük észre azt, hogy ezen túl kell lépnünk, meg kell haladnunk ezt a viszonyulásunkat, ezt az érzésünket, bármit is kell ehhez tennünk, azt tegyük meg. Tehát nagyon fontos, hogy ezt tudjuk, hogy nincs semmi baj a halállal. Másik rész, hogy a békére találni a halálban. Ezzel kapcsolatban két dolgot kell megérteni, a dharma tanítások és a bön buddhista tanítások alapján. Tehát az állandótlanság megértése és az egymástól függőség, összekapcsolódásnak a megértése is fontos. Az állandótlanság
és az egymástól való függőségnek a tudatosítása segíthet abban, hogy több terességet érezhessünk. Tehát, hogy a tudatosságon kiterjedhessen, kiterjedtebbé válhasson, és hogy a félelmen, a fájdalmon és a kihívásokon felülemelkedjünk, minden olyan kihíváson, gondolatokon, félelmen, ami a halálhoz kapcsolódik. Korábban is mondtam már, hogy a halálnak a valós megértése túl kell emelkednünk a félelmen, ami a halálhoz kapcsolódik, és a halhatatlanságot, halhatatlanság felé kell fordulnunk, kell megértenünk a tudat természetét, a kunsi, ez a tudat természete, ami állandó, változhatatlan, ez a ripa, ez a belünk született átható tudatosság, a rikpa, a sutra, a sunyata, ez a halhatatlanság, halhatatlan. A halhatatlanság nagyon fontos, hogy békét találjunk a halálban. Tehát a békét leljünk a halál folyamatában. Tehát minél többet megértünk az állandótlansággal kapcsolatban, annál szabadok lehetünk, szabadabbak lehetünk, és remény kelhet fel bennünk, bizalom, erő és a változásoktól való félelmet is, változásokkal szembeni félelmekkel is erősebbek leszünk, tehát nem lesz bennünk annyi félelem. Mikor kilépünk a komfortzónánkból, megszokott helyzetekből, és belépünk egy változásokkal, váratlan változásokkal teli környezetbe, helyzetbe, akkor összezavarodunk, megijedünk. Miért történik ez? Miért ijedünk meg? Mert azt gondoljuk, hogy ennek nem kellene megtörténnie. Miért gondoljuk, hogy ennek nem kellene megtörténnie? Először is ez nem egy jó elképzelés, hogy nem így kell lennie. Miért ne kéne így lennie? Ennek így kell lenni. Visszalőttem a múltkor, mikor amikor azt mondja valaki, mint egy mantraszerűen, hogy lehetetlen, hogy ez történt velem, lehetetlen, hogy a barátom ezt tette velem, és felidegesített, lehetetlen, hogy a barátom ezt és ezt mondta nekem. Tehát, hogy azt mondjuk, hogy lehetetlen ez és az. Hát tévedtek, lehetséges. Csak szabaduljunk meg ettől az ötlettől, vagy elképzeléstől, hogy valami lehetetlen. Azért is történik meg, mert lehetséges, nem lehetséges. Nem lehetetlen, hanem lehetséges. Természetesen lehetséges, ezért történik meg. Lehetséges, ezért tették meg. Ezért mondtak ilyen szörnyű dolgokat nekünk. Lehetséges, ezért történt meg. Ilyen és ilyen helyzet velünk. Minden lehetséges. Tehát az az elképzelés, hogy nyitott legyünk mindenféle lehetőségnek, ne repődjünk meg a fájdalmakra, mert van egy szent hely bennünk, ahol tudjuk, hogy lehetséges, és tudjuk, hogy ezekkel semmi probléma nincs, mert megvan bennünk a szent helynek a tudatossága. Tehát az állandótlanság és az összefüggések, egymással való összefüggések igaz megértése fog segíteni abban, hogy felülemelkedjünk
azon a félelmem, ami a változásokhoz és a halálhoz kapcsolódik. Mindig gondolkoztam rajta, hogy mi lenne egy jó olyan meditáció, ami a jó ahhoz, hogy meghaladjuk ezeket a félelmeket. Mi lenne az? Persze sok minden eszembe juthat, de most csak egyre fogom leszűkíteni. A családom támogatása, a barátaim támogatása, megvilágosodott lények támogatása, angyalok, buddhák, bodhiszattvák támogatása, ilyen bölcsesség, lények tudása, amitől támogatást kaphatunk, vagy érezhetünk, vagy mondhatjuk azt, egy igaz támogatás lehet ez a haláltól való félelemhez, az, hogyha meghaladjuk és feldolgozzuk a változástól, a haláltól való félelmet, szabadok legyünk, mentesek legyünk, megszabaduljunk a félelemtől, ami a halálhoz és a változásokhoz kapcsolódik. És hogy fog ez megtörténni, mondhatjuk ezt? Hogy történhet ez meg? Amikor mély kapcsolatunk van a változhatatlansággal, egy bizonyos mély kapcsolat a halhatatlansághoz, az örökké valósághoz, az örök kájához, az örök dharmakájához, az örök igazsághoz. Mikor van egy kis tapasztalatunk ezzel kapcsolatban, akkor ebből magabiztosságot, erőt meríthetünk ebből, megvalósítást érhetünk el, és ezen keresztül a magabiztonságon, megvalósításon és erőn keresztül nem fogjuk érezni a fenyegetettséget, amit a változások okozhatnak, vagy idézhetnek elő, vagy a halál. Teljesen egybeolvadok ezzel a változhatatlan szent térrel, ahol teljes elnyugodottság, béke van, megszabadulás van jelen, és ahol megszabadulhatunk az agitációtól, az izgatottságtól, a félelemtől, a zavarodottságtól. Ez az egyetlen módja, azt gondolom, annak, hogy megtapasztaljuk a békét a halállal szemben. Tehát a halálba békére lelhessünk. Tehát ez az önmegvalósításon keresztül tudjuk elérni, a tudat természetén keresztül, a dharmakája megvalósításán keresztül. Nem csak a tudat természete, hanem a tudat természetének a minőségein keresztül, a benső menedéken keresztül, a határtalan terességen keresztül, a tiszta tudatosság, ennek a határtalan terességnek a tiszta tudatossága, ezek jelentik a bölcsességet, a tapasztalatot, ami segítenek nekünk abban, hogy elérjük, megvalósítsuk a békét. Békére leljünk a halállal kapcsolatban, a halál pillanatában. De ez biztos, nincs kétség ezzel kapcsolatban. Mindannyiatoknak el szerettem volna ezt mondani, hogy ne pazaroljátok az időtöket, hogyha valóban túl szeretnétek jutni a félelmen, a halállal kapcsolatos félelmeteket. Tudom, hogy vannak tanítványaim, akik örömtelien mondják azt, hogy azt mondják, hogy az egyetlen dolog, amit szeretnék csinálni, hogy a halálomra készülök, hogy jó halált szeretnék, egy fantasztikus halált szeretnék, egy örömteli halált, egy békés halált.
És szeretnék erre felkészülni. Ez nagyon fontos. Szintén mindig, amikor a halál értelméről beszélünk, jelentéséről, legutóbbi látogatásom során a tanítómhoz Yongzin Namdak Rinpoche-nél, amikor jártam, Nepálban él, nyaranként Franciaországba jön, a Shanten Darjeeling központba jön. Egy évben egyszer van ez a nagyszerű lehetőségem, illetve tavaly még 3-szor is volt lehetőségem, hogy meglátogassam. Tehát a legutóbb egyik látogatásomon azt mondta nekem, összecsomagoltam, elkészültem, kész vagyok a távozásra, bármikor is történjen az. Tehát összecsomagoltam. Ez egy nagyon szemfelnyitó tanítás volt számomra, és azonnal megkérdeztem magamtól, hogy te kész vagy? Összepakoltál? És rájöttem, hogy nem pakoltam össze. És elkezdtem én is ezt a pakolást, készülődést. Természetesen to be a little bit more, how you say, simpler, easier than delaying packing. So I've been a little bit to delay packing. So I think tehát egy kicsit késlekedek ezzel a pakolásra, tehát még ezt meg kell, észrevettem, hogy ezt egy picit fel kell gyorsítanom, ezt észrevettem. De elmúlt 30 évben nagyon sokat utaztam, és nagyon sok időbe tellett, míg megtanultam, hogy könnyedén utazzam. Próbálom megtanulni ezt a könnyed utazást, és azt, hogy éljek egyszerűbb életet, hogy kevesebb dolog vegyen körbe. Azt gondolom, hogy az életünk egyszerűbbé tétele, és a készülődés, a felkészülés nagyon fontos, hogy élvezzünk minden pillanatot az életünkben, hogy próbáljuk meg azt, hogy ne késlekedjünk, és ne hagyjunk mindent az életünk utolsó pillanatára, hanem legyünk boldogak, örömteliek, adjunk, osszunk meg, és ne pazaroljunk el egyetlen egy pillanatot sem, semmiféle szükségtelen konfliktusra, fájdalomra, párbeszédre, gondolatokra, vagy ha ilyen szükségtelen érzések, érzelmek, gondolatok, helyzetek felmerülnek, ott, ahol van, abban a ízibe vágjuk el őket, és élvezzük az életet. Let's see. So we are going to, I'm going to guide a short meditation. Rövid meditációt fogok vezetni. Dying, finding a peace with the death. So a meditation on finding a peace with death. Okay? So halálban való megbékéléssel kapcsolatban vezetek egy rövid meditációt. Üljünk most kényelmesen. Just breathe deep. Lélegezzünk mélyen. Minden kilégzés. Minden kilégzéssel tisztítsuk ki azt, ami egy kényelmetlen érzést okoz nekünk, legyen ez egy érzés, gondolat. Tisztítsuk ki a mély légzés segítségével, és a kilégzés végén pihenjünk a testünkben, a lélegzetünkben és a tudatunkban. Just consciously, at least try 5 deep breathing.
Just count them. Figyeljünk oda, hogy legalább 5 lélegzetet vegyünk, mély lélegzetet, így számoljuk. Now bring full Most pedig attention to your body. vigyük a teljes figyelmünket a testünkre, a lábunk hegyétől egészen a fejünk tetejéig. Legyünk teljesen tudatában az elnyugodottságnak. I am not asking you to be just still. I'm asking Nem you azt kérem, to be hogy mozdulatlanok aware of that legyetek, stillness. és nyugodtak legyetek. Azt kérem, hogy legyetek tudatában ennek a elnyugodottságnak, ennek a nyugodtságnak. Amikor tudatában vagytok ennek az elnyugodottságnak, akkor ennek az elnyugodottságnak az ereje megjelenik. Az elnyugodottságnak az élénksége, az ereje ott lesz. Continue. Folytassátok. Rest deeper in that Pihenjetek bele mélyebben ebben az elnyugodottságba. Érezzétek és kapcsolódjatok ehhez az elnyugodottsághoz. And if those you are experiencing a deeper És hogyha van olyan, aki stillness mélyebb elnyugodottságot tapasztal meg testen, amit túlmutat a testen, elnyugodottság, ami nem a tevékenységek hiányából fakad, hanem azon felül, vegyük ezt is észre. Ezt a benső elnyugodottságnak hívom. The awareness of inner stillness. Tudatosság, a benső elnyugodottság tudatossága, of essence of mind. A tudat eszenciának az elnyugodottságának a tudatossága, az elpusztíthatatlan, határtalan szent tér terességnek a tudatossága. Ez a tudatosság az kulcs, ami segíteni fog nekünk abban, hogy túljussunk a haláltól való félelmen. The more you feel, the more you connect, minél inkább érezzük ezt, és minél jobban kapcsolódunk, minél inkább tudatosak vagyunk rá, annál kevesebb félelmünk lesz a változásokkal, az átmenetekkel, a veszteségekkel, a halállal kapcsolatban, mert ez
a változhatatlanság ereje, a változhatatlanság erejének. Ez a változhatatlanság ereje. Now be aware of the silence. Most pedig legyünk tudatosak, kerüljünk tudatába a csendnek. Halljuk a füleinkön keresztül, érezzük a tudatunkon át, az érzékeinkkel. Legyünk tudatában a bölcsességen keresztül. Once again, I'm not még egyszer asking you to be quiet. I know you are quiet this moment. Nem azt kérem, hogy csendben legyetek. Tudom, hogy ebben a pillanatban csendben vagytok, legalábbis a legtöbbetek. De amit kérek, az az, hogy tudatosak legyetek ennek a csendnek, legyetek tudatában ennek a csendnek, az erő ebben a tudatosságban rejlik. Az erő innen jön. Az energia ebben a tudatosságban van benne. Az áldás ebben a tudatosságban van. Ha ez a tudatosság jelen van ebben a pillanatban, ez a csend élettel telivé válik. Minden, a félelemnek minden hangján keresztül hasít. Minden, a változásnak minden szavát átvágja. Minden kivetítő negatív gondolaton felülemelkedik, felold. Mint a csendességnek a bölcsesség kardja. Úgy vágja át ezeket. Gradually, fokozatosan kerüljünk tudatába ennek a belső csendnek. Wisdom of silence. A csend bölcsességének. Jyoto mepi yeshe. This is the wisdom. This is the awareness. Ez a bölcsesség, ez a tudatosság, ami kétségkívül meghaladja a félelmünket, amit a halállal szemben érzünk, a nyugtalanságot, amit az átmenetekkel, a változásokkal kapcsolatban tapasztalunk, ez segíteni fog bennünket. The stronger, the stable, the awareness of the silence is, a csendnek a tudatossága minél erősebb és stabilabb, annál fear of death is going to be fewer, kevesebb félelmünk lesz a halállal szemben, annál kevesebb félelmünk lesz a gondolatokkal, érzésekkel, hangokkal kapcsolatban, mi a halál pillanatában felkelhet. Bízzunk ebben. Finally,
with the door of the mind, beware of the spaciousness of the mind. Végezetül a tudat kapuján keresztül legyünk tudatában a tudatterességének, a nyitottságának, a tudat nyitottságának, a tudatunk határtalanságának. Azoknak, akik ezt nehezen tudják elképzelni és eltérezni, azok képzeljenek el egy kristálytiszta kék égboltot. De nem csak egy ilyen tiszta égboltra nézzenek, ne csak lássák, de ami még fontosabb, váljanak, legyenek ők maguk, ez a kristálytiszta kék égbolt sivatagban. Váljanak egyévere. Váljanak egyé ezzel a kristálytiszta kék égbolttal a sivatagban. Tiszta, fényes. The awareness of that boundless, crystal clear inner sky with the help of crystal clear outer sky. Ennek a kristálytiszta belső égbolt határtalansága. Ez egy nagyon fontos ősi meditáció. Ennek a tudat belső terességének a megvalósítása, a tudat belső terességének a megvalósítása halhatatlan, változhatatlan. Ennek, ha ezt tudjuk, és tudatában vagyunk, akkor megkapjuk, hozzáférünk a halhatatlanság erejéhez. Segítséget kapunk a félelmekhez, a halálfélelemmel kapcsolatban. Bízzunk ebben. Just rest continuously in this beautiful inner stillness. Pihenjünk folyamatosan ebben a belső, gyönyörű elnyugodottságban. Beautiful inner spaciousness. Gyönyörű belső csendben. Finding all these three in your body, in your gyönyörű sleep, belső in your terességben. mind. Your own three door. Találjuk meg ezt a testünkbe, a beszédünkbe, a tudatunkba, a mi saját három kapunk. Egy kapuvá válik a belső békéhez. Ez egy kapu az erőhöz, amivel túl tudunk jutni a halál félelmünkön, a változásoktól való félelmeinken. Mindannyian érjük el ezt a bölcsességet, a halhatatlanság bölcsességét. Mindannyian haladjuk meg, és jussunk túl a félelmeken, amit a halállal szemben érzünk. Okay. Rendben. Just to say just few words about the exercise. Néhány szót szeretnék mondani a meditációról, amit most végeztünk. It's really important to understand. Nagyon fontos, hogy megértsük, hogy milyen erőteljes ez a gyakorlat, milyen erőteljessé válhat számunkra. And I would recommend, and those of you are really truly interested. És azok, akik valóban tényleg érdeklődnek ez iránt. Many of us we feel that okay, I'm not in the moment of
Hát persze sokan azt érezzük, hogy mi még nem tartunk ott, hogy a haldoklásra, halállal foglalkozzunk, nem gondolunk rá. Ez is rendben van, nem akarom őket belevonni, hogy a halálról gondolkoznak, de azok, akik úgy érzik, hogy szeretnék felkészíteni magukat a halálra, vagy a pakolásra, hogy készen álljanak, hogy könnyedséget érezzenek, hogy örömmel teli életet élhessenek, hogy ne zavarják meg ezek a gondolatok. Azt gondolom, hogy azok számára ez egy nagyszerű gyakorlat. De például nem kell a halállal csinálnunk ezt a gyakorlatot, vagy megtapasztalni, akár az életünkbe végbe menő változásokra is gondolhatunk, hogy nézzük meg, hogy az életünkben most ebben a pillanatban milyen félelmekkel szembesülünk, vagy milyen dühöt érzünk. És ez hol gyökerezik. Tehát ezek a negatív érzések a félelembe gyökereznek, és a félelem pedig a változásokhoz kapcsolódik, és ha a változásokat megnézzük, akkor nem a változások okoznak nekünk szenvedést, vagy a kapcsolataink, hanem a félelem, az a hely, ahonnan a félelmek és a fájdalmak felkelnek. Nagyon jó lenne, ha tudnátok csinálni ezt a gyakorlatot ezekhez a változásokhoz kapcsolódóan, olyan változásokhoz kapcsolódóan, amik még nem érkeztek el, de el fognak jönni az életetekben. Ha megnézitek ezeket a változásokat, ijesztőek, fenyegetőek lehetnek, nyugtalanítóak lehetnek, azt érezhetjük, hogy kiszolgáltatottak vagyunk, de ha magunkra nézünk, a lényegiségünkre, a belső szent terünkre, és pihenünk egy picit, efelé fordulunk, azonnal megváltoztathatjuk az egész tapasztalás ezzel kapcsolatban, mert máshonnan nézzük. Mert egy olyan dolgot nézzünk, ami mindig ott van, nem változik, ahol minden spontán, megvilágosodott minőség felmerülhet spontánul, tehát közelebb kerülhetünk ehhez, és megízlelhetjük ezt, érezhetjük, megláthatjuk, és ha közelebb kerülünk ehhez, megismerjük, megtapasztaljuk, akkor azonnal megváltoztatja a látásmódunkat, és megszabadít minket, de legalábbis minimalizálja a félelmeinket, a halállal kapcsolatos félelmeinket. Bízunk ebbe, és segítsük egymást, és most is segítjük egymást. Ebben a pillanatban érezhetjük a segítséget egymástól, össze vagyunk kapcsolódva, és ahogy mondtam, próbáljuk meg úgy gondolkozni, hogy lehet, hogy most nevettek azon, amit mondok. Azt gondoljátok, Istenem, miről beszél? Nem, nincs túl sok értelme. Lehet, hogyha nektek nincs értelme, akkor sajnálom, hogy éreztek, de megvan a lehetőség, hogy legyen értelme számotokra is, ha egy kicsit nyitottabbá váltok arra, amit mondok, akkor lehet, hogy van lehetőségetek arra, hogy megváltoztassátok, túljussatok ezeken a dolgokon. De azok, akik pedig akik már részesültek, vagy megéltek olyan tapasztalatot, amiről itt beszéltem, akkor számotokra ez egy ajándék, ez egy ajándék, nem is inkább egy ajándék, ez egy olyan ajándék, amit megmutatok, mert ez már valójában ott van bennetek a tudatosságotokban. Csak azért vagyok itt, hogy segítsek abba, hogy felfedezzétek, hogy megmutassak valamit, ami már
mert ott van bennetekbe, hogy nem kell kívül keresni. Sokszor, nagyon sok, tehát legtöbbször messze keressük a dolgokat kint, és ezért és nehezebb belül, ami közelebb van megtalálni, mindig kívülre nézünk. Mert arra számítunk, hogy majd kívül találjuk meg. Ehhez hozzászoktunk, hogy kívül keressük és találjuk meg a dolgokat. És akkor most, hogyha vannak kérdések, akkor arra válaszolok, ha vannak. So it's wonderful to see we have over 630 computers on our monthly live webcast. That means I know like many places a group of people are watching, some Sangha members are watching together, some friends are watching together, and of course I'm always happy to see some of those groups gathering together and practicing together, listening to the webcast, and welcome to share some of photos if you want to, and especially in our local Sangha, the Ligmicha local Sangha, wherever you are, and please, you're welcome to put some, how you say, informations that the other local people can connect with the local Sangha, and then our sacred cyber Sangha that all around all over the world. So you're of course always happy to hear from all of you, and then of course our friends, my Facebook friends, not necessarily part of local Sangha and no part of our cyber Sangha, but they're friends of Facebook. We don't know each other, but this is a fantastic thing, as we don't have to know each other, we are kind of connected. Nem kell, hogy ismerjük, ugye itt a világ minden részéről vannak a Szangában résztvevők, és hogy így, és nagyon sokan kapcsoltak, több mint 600 ember nézte a webcastot mindenféle országból, nem is ismerik egymást, és mégis így együtt vagyunk. Just only on Facebook Live, so happy to see. Nagyon örülök, hogy a Facebook élő közvetítésén is sokan csatlakoztak. És mindig arra kérek mindenkit, hogy segítsen, hogy lájkolja, kommenteljen a Facebook oldalon ilyen élő közvetítésekhez. Én is megteszem ezt, és végignézem, és nagyon örülök, amikor ismeres neveket és arcokat látok Szangából. Nagyon örülök annak a sikeres történeteket hallok, és sokanak is örülök, ha azt hallom, hogyha kihívásokkal küzdötök, és ezt és ezzel kapcsolatban megkerestek. So, Catalina, question about a kérdés how to kind of az, overcome a feeling of guilt relation to some somebody who have passed away. Tehát, hogyha bűnösnek érezzük magunkat valakinek a halálával kapcsolatban, hogyan jussunk, ha bűntudatunk van valakinek a halálával kapcsolatban, akkor ezen hogy jussunk keresztül? Ez a kérdés. Ez nem mindig így van, az is van, hogy aki meghal, nagyon szomorú azt látni, hogy ilyen bűntudattal teli érzésekkel távozik, és hogy az érzés, hogy nem tudunk semmit tenni ezzel a helyzettel, de ez nem igaz. Észre kell venni azt, hogy lehetséges, tehát én tudok olyan helyzeteket, ahol emberek nagyon érzékenyen reagálnak bizonyos dolgokra, írnak nekem, hogy annyira sajnálom, amit tettem. És akkor kérdezem,
és mire gondolt, hogy nagyon borzasztó volt a tegnapi vacsora, és azt mondom nekik, hogy fantasztikus volt a vacsora, miről gondolsz. Tehát vannak olyan dolgok, amit csak a mi tudatunkban történik, és valójában a valóságban semmi nem történik. Tehát erre elég nagy esély van. De persze van arra is esély, hogy egy olyan esemény történik, amivel kapcsolatban bűntudatunk van, hogy másképp cselekedhettünk volna. Tehát nagyon fontos, hogy felismerjük, hogy ez a bűntudat, ez a mi saját fájdalmunk. A bűntudat az csak egy másfajta útja annak, ahogy a fájdalom megnyilvánul. Nem azért, mert valami létjogosultsága van a bűntudatnak, mert ha bűntudatot érzünk azzal kapcsolatban, amit nem tettünk meg, akkor már elindult valamilyen gyógyulási folyamat. Tehát ugyanezt a gyakorlatot javasolnám, hogy még mélyebben menjünk bele az elnyugodottságba, a beszédcsendjébe és a terességbe, és fogadjuk be ebbe a benső térbe ezt a bűntudatot, hogy kitisztuljon, hogy ebben a szent térbe felolvadjon, és bűntudat gondolatával foglalkozzunk. Nagyon sok ember van ilyen helyzetben, és az imáimba fogom őket tartani. Tehát a kérdés arra vonatkozott, hogy hogyan viszonyoljunk azokhoz, akik meghaltak. Jobb, hogyha van még köztünk valami kapcsolat, beszélünk hozzá, vagy inkább engedjük el őket. Kultúrák különbözőképpen közelítik ezt meg. A tibeti hagyományban általában úgy gondoljuk, hogy 3 nap és 49 nap ezek azok az átmeneti időszakok. Ezek a tehát ez a halott számára is ilyen átmeneti szakaszok, a 3 nap, 49 nap, de aki itt maradt a gyászolónak is ezek ilyen gyászolási periódusok, hogy ki tisztítsa ezt a szomorúságot, és a gyászolás után elengedje. Tehát az én véleményem szerint az elengedés az egészségesebb. Valaki azt mondta nekem nemrég, hogy annyira kötődöm a férjemhez, és 20 év után, és olyan szomorú vagyok, még mindig szomorúságot érzett, hogy elvesztette a férjét. Azt gondolom, hogy ez nagyon egészségtelen, hogy így érezzem. Nem mondtam ezt természetesen, de majdnem azt mondtam neki, hogy a volt férjed már újra a családja van, élvezi az életét, aki korábban meghalt, és még mindig itt akarsz miatta szenvedni. De persze nem mondtam ilyet. De hát azt gondolom, hogy az egyensúly az jó. Egy utolsó kérdés. What is it? Can you give an example or talk about how a person really begins to pack? Packing? Yeah. Okay. So, this is a good question. So, a kérdés az volt, az utolsó kérdés, hogy a csomagolásra, a pakolásra, pakolással kapcsolatos, a készülődéssel. Tehát én beszéltem a tanítomról, aki már készülődik, összepakolt, hogy készen áll a távozásra, és tehát az egyik dolog ezzel kapcsolatban az egyik dolog a benső
mély dolog az, hogy egy benső békénk legyen a halállal, a továbblépéssel, békénk legyen azzal, hogy magunk mögött hagyjuk a tulajdonunkat, a tárgyainkat, a hírnevet, a címeket, a szeretteket, és mindenféle összegyűjtőt, mindenféle gyűjteményeket, amiket felhalmoztunk az életünk során. Itt egy bizonyos értelemben azt érezzük, hogy teljesen rendben vagyok azzal, hogy mindezt elengedjem, itt hagyjam. Ez a belső csomagkészülés, a külsőleg az, mikor rendet raknak maguk körül, végrendeletet hagynak, tehát, hogy ne hagyjanak nagy rendetlenséget maguk körül. People sometimes feel like taking care of those things, packing it properly, but then feeling every moment there is, what is there in every given moment? I have so much space. Minden, és akkor, amikor ezt így észrevesszük, hogy mennyi idő és tér, és kreativitásom van, és mennyi mindent tudok adni, kapni és élni, azért, mert nem merülünk bele ezekbe a dolgokba. Lehet sok pénzünk addig, amíg az nem köt meg minket. Tulajdonolhatunk sok dolgot, amíg a szent terünket és kreativitásunkat nem húzza le, tehát hogy nem, ezzel semmi baj nincsen. És azzal sincs semmi baj, ha nincsenek ilyenünk, tehát nincsenek tulajdontárgyaink vagy pénzünk. Tehát, hogy készen, azt érezzük, hogy készen állunk. Ez egy jó értelmezése lehet a csomagolásnak, a készülődésnek. Ez egy jó alkalom arra, hogy ne tőlem kérdezzétek meg ezt, hanem nézzétek meg, hogy nektek számotokra ez mit jelent. Köszönöm szépen, csodás napot, vagy csodás estét, és jó éjszakát kívánok. Holnap találkozunk, holnap. Ez reggel 9 óra ott, ez Kalifornia idő, New York Time dél, ez magyar idő szerint ez 4 óra, 4 órakor. Facebook élő közvetítés lesz. Itt nem lesznek fordítások, de a Facebook oldalamon, tehát magyar idő szerint 16 órakor lesz egy rövid gyakorlás. Szeretettel várom azokat, akik oda is csatlakoznak. A gyógyítás formával, fénnyel, energiával című könyvemhez kapcsolódó tanítást fogok, meditációt fogok vezetni. A térelemhez kapcsolódóan. Tehát ez a Facebook oldalom Tenzin Wangyal Rinpoche. Itt találtok holnap információt, és itt tudjátok ezt nézni. Igen, ez már kim van. Köszönöm, ez már kikerült a Facebook oldalamra. Köszönöm szépen. Köszönöm.